Megy a videó! Csak nem látszik, hogy esik az eső. Hát az szép. Vágzunk el, én is akarom. Szakadó esőbe dolgoznak az ásók. El a pénz kalácsra. Robika, 106, 104, vagy mit tudom én hanyag. De hogy vágjam? Én kell, sokkal, harapjak. Benzi! A benzinet olyan több. Ezt csinálnának sokat. Pusszál! Puss! Kész, feljön, láb kipörög. A keretes fűrészek fent van a körébe. Azt nem adta le! A keretes fűrész meg bent hagyta a körébe. Azt nem... Ott van bent! Tempo, tempo! Tempo giusto! Behol az abba a kocsi hátuljából nyárban. Kimegy be tudja. Robika, pusszál! Puss! Pussa már, a bajtársai, de láznak. Jaj, elázik a táblagép. Ezek az ácsok vízállóak. Hé, a vízálló bőrt vettétek fel már ma? A vízálló bőröteket vettétek fel ma? Vagy az ünneplőt? Mit? Hát tudja, ez mit kell csinálni. Hát olyan béna.